Sziasztok! Nemrég kaptam egy defektet a motorral, és szerencsére nem voltunk messze itthonról, így a feleségem motorjával hazajöttem, átültem az autóba, visszamentem az utánfutóval hazahoztuk a motort, de nem maradhat sokáig így, ugyanis néhány nap múlva azt tervezem, hogy indulok Horvátországba egy 4 napos kanyargásra a 8-as útra, úgyhogy semmiképp nem állhat a motor, meg hát ráadásul május közepe van a legjobb idő a motorozásra, úgyhogy nagyon gyorsan rendeltem egy új gumit, megfoglaltam egy időpontot a környékbeli motorszerelőnél a gumi lecserélésére, mert arra azért se eszközöm nincsen, se szaktudásom, hogy magát a felnin a gumit lecseréljem. Amint már egy csomó videóban láthattátok, nekem egy Ducati Multistrada 1000 DS motorom van, és hát azért ezen egy ilyen jó nagy méretű alukerék van, egy 180 mm széles gumival, egyszerűen nem merem megkockáztatni, hogy a kézi szerszámokkal, ilyen pajszerrel vagy valamivel megsértsem a felnit, meg attól tartok, hogy ez meghaladná az én képességeimet, egy ilyen guminak a lecserélése. Szóval a lényeg, hogy amikor az időpontot kértem a szervizben, akkor mondták, hogy hát nagyon leterheltek most így a szezonban, mert mindenkinek ilyenkor van valami baja persze a motorjával, és jó lenne, hogyha be tudnám csak a kereket vinni, hogy ne nekik kelljen bajlódni a kiszereléssel, meg ilyesmi. És valójában ilyenkor jön jól ez a Ducatinál, a régebbi típusoknál alkalmazott, most már az újaknál egyébként elfelejtették ezt, de régebben ezt az egyoldalú hátsó lengőkart alkalmazták, mert ennél baromi egyszerű leszerelni a hátsó kereket. Gyakorlatilag egy darab anya tartja itt ennek a tengelynek a végén a felnit, és a leszereléséhez nem kell hozzányúlni a lánchoz, a kerék beállításhoz, semmihez, hiszen az mind a túloldalon van, illetve hát a féktárcsa ezen az oldalon van, de látod, ez teljesen független a felnitől. Tehát valójában egyetlen egy anyát kell levenni ahhoz, hogy le tud venni a kereket, a megfelelő ilyen egyoldalú állvány kell hozzá természetesen, ami itt ennek az üreges tengelynek a belsejébe megy bele, és akkor ez így csapágyazott, és így is lehet forgatni. Szóval a lényeg, hogy azért megvan ennek az előnye, ennek a konstrukciónak, én nagyon szeretem ezt az egyoldalú lengővillet, nem csak az, hogy egyszerűen eszméletlenül jól néz ki, amikor így oldalról nézed a motort, és itt nincsen egy ilyen béna, mit tudom én, például a Hondákon mostanában is ez az ilyen sima zárt szelvényből készült hátsó lengőkar, hanem ez így egy oldalról a felnit látott telébe, szerintem gyönyörű, meg hát ugye tényleg ilyen szempontból nagyon jó, hogy nagyon könnyű levenni a kereket, hogyha kell. Azonban ahhoz, hogy ezt az anyát az ember levegye, ahhoz azért kell egy speciális eszköz, méghozzá egy 46-os méretű dugókulcs, ugyanis ez egy 46-os méretű anya. A dugókulccsal meg egy ütvegcsavarozóval lekaptam róla, és azóta már egyébként meg is volt. Tehát látod, ez már egy tiszta új gumi, meg volt a csere. A visszaszereléshez azonban kell még egy olyan eszköz, ami jellemzően az ilyen egyszerű barkácsműhelyekben nincsen, nekem sem volt eddig itthon, egy megfelelő teljesítményű vagy megfelelő méretű nyomatékkulcs. Ugyan nyomatékkulcsom volt itthon, és ilyen kisebb autószerelési munkákhoz szoktam használni, még a Lidlből származó ilyen legegyszerűbb nyomatékkulcs, de az csak 120 Nm-ig tud. Ennek a csavarnak azonban a gyári szervizmanuál szerint a meghúzási nyomatéka 200 Nm, tehát kellett egy olyan, amivel ezt meg tudom csinálni, úgyhogy nagyon hirtelen a szervizidőpont foglalással együtt le is adtam egy rendelést a Vevornál, megmutatom, hogy mit vettem, meg azt is elmondom, hogy miért ezt választottam. Itt van, ugyanis, nézd meg, mutatom, hát 3 szempont volt az én esetemben, ami miatt én ezt választottam. Az egyik, hogy a képeken meglehetősen bizalomgerjesztő volt. Látod, ez a fogantyú része is nem műanyag, hanem ez alumínium, és
ugye ez pedig egy ilyen krómozott, elég vastag, meglehetősen masszívnak kinéző rúd, van hozzá egy ilyen hosszabb, ilyen 10-12 centis, meg egy ilyen 5-6 centis hosszabbító, meg van egy átalakító is, mert egyébként egy félcolos végződésű ugye maga az eszköz, de van rajta egy ilyen kisebbre, ezt nem is tudom mi ez, talán ez a negyed colosra talán átalakító az ilyen kisebb eszközökhöz, és hát ez volt az egyik szempont, hogy viszonylag jó értékeléseket írtak róla a vásárlók a webshopban. A másik, hogy mindenképpen olyat akartam, aminek nem a 200 Nm a felső határa, mert jellemzően ezek a szerszámok a felső határ közelében már nem feltétlenül a legpontosabbak, és ezért egy olyat akartam, ami nagyobb, ez 35 és 340 Nm közötti nyomatékra állítható, és a harmadik szempontom pedig az volt, hogy kedvező legyen az ára. Gyakorlatilag én ennél igazán olcsóbbat, legalábbis olyat, ami ezt a 340 Nm-es tartományt tudja, és ilyen bizalomgerjesztő fém markolatú, én ennél olcsóbbat nem találtam, ez egy olyan 16 000 forint között, vagy körül van, hogyha felhasználod az 5%-os kupont. Úgyhogy na, ezt választottam, és 3 nap alatt meg is jött. Meg még az is a szempontjaim között szerepelt, hogy lehetőleg legyen pontos. Na most ezt hogyan tudod ellenőrizni egy nyomatékkulcsnál? Hát igazából otthoni körülmények között sehol, vagy sehogy, és ezért örültem annak, hogy ehhez már a leírásában is szerepelt a webshopba, hogy van egy, mindegyikhez külön készítenek egy ilyen certifikátot, tehát egy ilyen ellenőrzési lapot, tehát ténylegesen minden egyes szerszámot a gyártó egy minőségellenőrzésnek vet alá, és itt van ebben a táblázatban, mutatja, hogy egy olyan tesztet végeztek el rajta, ez hozzá van a csomagolásban, amin 40, 145 és 250 Nm-es nyomatékon mindegyiken 5-5 mérést végeznek el, és 5-ször megmérik, hogy az adott beállításnál ténylegesen pontosan mekkora newtonméternél kattan le a szerszám, és itt van, nézd meg, itt van a táblázatban, itt látszik, hogy például ugye itt van a 40-es állásnál ez volt az 5 mérési eredmény, a 145-nél ez az 5, és a 250-nél ez az 5, és itt mutatja, hogy azt mondja 40 Nm-nél az 5 mérés átlagában plusz 0,55% volt az eltérés, a 145 Nm-nél 0,98, tehát 1%, és a 250 Nm-nél pedig az 5 mérés átlagában mínusz 1,22% volt az eltérés a beállított értékhez képest. Egyébként a gyárilag azt írja, itt van, hogy a gyári specifikáció szerint maximum plusz-minusz 3% lehet az eltérés. Hát a 250-nél volt a legnagyobb a mérés szerint, de ott is csak 1,22. Én nekem ennél nagyobb pontosságra nincsen itthon szükségem, ez azt jelenti az 1,22, hogy 200 mínusz 1,22%, az azt jelenti, hogy 250 Nm-re beállítva 247, körülbelül 247 volt a tényleges az 5 mérésnek az átlagában, amennyinél lekattant, hát na, ennyi teljesen jó, nyilván beállítom majd körülbelül 200-ra, és akkor a körülbelül 200-zal fogja lehúzni. Ennél pontosabbra nekem nincs szükségem, de én szerintem ez egy pontosság, ez egyébként szinte bármilyen autószerelő műhelyben, vagy bárhol megfelel. Na és akkor nézd meg, megmutatom, hogy az is tök jó benne, hogy olyan, hogy ez a karja így egy kézzel működtethető, tehát nem olyan, például az olcsó a Lidl, és nekem olyan, hogy itt hátul egy ilyen kis tekerentyűvel lehet lefixálni, hogy ne tudjon elmozdulni a beállított értékről. Ez ennél sokkal egyszerűbb, ezt a gyűrűt így hátra kell húzni, és akkor lehet tekerni a kart, és amikor elengeded,
akkor pedig így bekattan a helyére, és akkor onnantól kezdve fixen tartja a fogantyút. És két beállítási lehetősége van ez a, hát nem tudom én milyen, angol száz font per láb, vagy valami ilyesmi, és itt a másik oldalon pedig a newtonméter, és így szépen fel kell tekerni. Most nekünk a 200-ig, azt mondja, a 170, 196, meg egy kicsi, körülbelül elengedem, és így már is fix, nem lehet elmozdítani se a beállított értékről, és jön rá a szerszám. Ja, és olyan, hogy itt van egy ilyen kis golyó, ami nem engedi lejönni róla a szerszámot. Itt a hátulján kell benyomni ezt a gombot, és akkor ez a golyó így beengedi, akkor rá tudod tenni a szerszámot, és ha elengeded ezt a kis gombot, akkor a golyó visszaugrik a helyére, és így nem jön le róla a szerszám, nem tud leugrani róla a szerszám, ez is tök jó, és akkor itt pedig a hátulján meg még van egy ilyen irányváltó, hiszen ugye ezzel lazítani és ráhúzni is lehet, hát a beállított nyomatékot azt a ráhúzás esetén tudja ugye biztosítani. Már itt ezt a menetet, meg az anyának a belsejét is megtisztítottam, hogy elkerülhessük a berágódást, egy kis szennyeződés, meg por volt benne, meg rajta. Ahhoz, hogy szintén a korróziót és a berágódást elkerülhessük, bár az agy ez teljes mértékben rozsdamentes acélból van. Ez az ilyen alumínium pozícionáló, ez pedig ugye alumínium, de maga az anya az, nem tudom, végülis lehet, hogy az is rozsdamentes, mert hogy semmi rozsda nincsen rajta, szóval valószínűleg itt minden rozsdamentes anyagból van, de a lényeg, hogy egy kicsi ilyen grafitos olajjal befújom a menetet, meg itt az anyának, meg az alátétnek az egymáson elcsúszó részét, és ennyi. És így megy fel a felni, nem tudom, látod, de itt van 4 ilyen pozícionáló tüske, és a felnin is mutatom erről az oldalról, itt van ez a 4 lyuk, ahova a tüskéket be kell illeszteni, és akkor így megy fel a felni a helyére. Így. Ide ezt az anyát rápattintjuk a helyére. Így, és miután így nagyjából meghúztuk, most leveszem a motort az állványról, hiszen így elforogna a kerék, és a földön álló motoron tudjuk majd a 200 Nm-es nyomatékra húzást megcsinálni. Ez ilyen egyébként, ez az egyoldalas motorállvány, és látod, ez itt ez a tenge, és így el tud forogni, itt mindkét oldalon csapágyazott, és ebbe a lyukas tengelynek a másik felébe illeszkedik. Ez is egy okos megoldás, csak hát ugye ehhez a motorhoz egy ilyen speciális motoremelő kell, nem jó az a 2 karú, ami általában az összes többi motorhoz megfelelő. Na, és itt van a kütyű. Hát várjál, itt a lábtartótól nem férek el, úgyhogy alkalmazzuk is a hozzáadott hosszabbítót. Ugye gomb benyom, ráhúz,
és akkor erre jön rá a szerszám, és így viszont itt már is elférek a lábtartótól. Na, és hát ennyi. 200 Nm. Most ennek még annyi trükkje van, hogy van hozzá egy ilyen biztosító karika. Ennek az anyának itt a pereme, mindjárt megmutatom közelről, ilyen ilyen bevágások vannak rajta, és itt a tengelyen pedig van két lyuk, és a kettő közül az egyikbe, meg az anyának a bevágásába át kell dugni ennek a pöcöknek a drótnak az egyik végét, és gyakorlatilag ez megakadályozza, hogy ez az anya menet közben lelazuljon, hiszen magán az anyán meg a tengelyen is egyszerre át van dugva. Hát erről beszéltem, hogy ennek az anyának itt a peremén ilyen bevágások vannak, és ott a tengelyen, hát nem tudom mennyire látszik a kamerán, ott van kettő lyuk, és szerencsére az egyik az pont úgy áll, hogy ennek az anyának az egyik bevágásával egy vonalban van, és így itt, mutatom, itt így ezt be tudom dugni, ott átjött, és akkor utána ezt a karikát pedig így, mondjuk jó lenne, ha nem bal kézzel csinálnám, így ide rá kell tenni, és így itt ez az átdugott rész, ez megakadályozza, hogy ez az anya menet közben ki tudjon lazulni. És a biztonság kedvéért én még ennek a fémkarikának ezt a két ilyen kis visszakanyarított hurkát, ezt így átszoktam egy ilyen műanyag gyors kötözővel is így összeszoktam húzni, és így nem csak, hogy ugye maga ez a fémkarika, ez az átdugott pöcök biztosítja az anyát, hanem ez a gyors kötöző, ez pedig azt biztosítja, hogy ez a fémkarika, ez a biztosító fémkarika se tudjon semmiképpen lejönni, tehát még a biztosítónak a biztosítását is megoldom, és akkor így ez most már teljesen fix, megfelelő nyomatékkal ráhúzva indulhat a horvátországi kanyargás. Az meg már csak egy extra haba tortán, hogy nézd meg, ennek a fogantyúja milyen jól illik a szerszámos kocsimhoz. Na, a lényeg, hogy egy nyomatékkulcsról ennél sokkal többet nem tudok elmondani. Teljesen jó minőségű, elvileg a szertifikát szerint pontos is, tök jó a kis tárolókoffere. Ezt nem a Vevor küldte nekem tesztelésre, hanem én vettem a saját pénzemből, mert kellett, de ezzel együtt úgy gondoltam, hogy miért ne csináljak róla egy bemutató videót, ha már egyszer itt van. Nekem nagyon megfelel, évente lehet, hogy csak egyszer fogom használni, az is lehet, hogy csak 2 évente egyszer, de így legalább meg tudom, ha már egyszer ilyen motorom van, akkor így legalább meg tudom oldani, hogy saját magam cserélgessem rajta a kereket, szerelgessem föl le. Úgyhogy így az új gumi, egyébként a régi gumit is megtartottam, mert nem volt rajta nagy lyuk, és meg lett ragasztva belülről egy ilyen belülről felragasztott gombával, az a gumi megmaradt tartaléknak, úgyhogy most egy új gumival indulok néhány nap múlva Horvátországba, tartsatok velem majd akkor abban a videóban is, hogyha érdekel a motorozgatás. Ennek a linkje meg természetesen a leírásban, mint mindig. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!